Sziasztok! Szeretnék bemutatni nektek még egy buildet, amitől még a Health Potion-ök is úgy érzik, hogy feleslegesek lettek. Ez a build nem más, mint a Battle Herald. A karakter két mastery-re épül, az egyik a barbár, ami a sebzésünk alapja, és a másik a champion, ami a túlélésre fókuszál. Két fő sebzés típusunk van, az egyik a fizikai, a másik pedig a bleeding damage. Mindjárt megmutatom, hogy miért, de először nézzük a számokat. Jelenleg 7000 HP-ja van, a regenje az elég szép, másodpercenként több mint 224-et tölt vissza. 4400-as sebzés DPS, 420-as armor, és a resistek azok majdnem mindenhol 70%. Jó, itt azért nem. Na szóval vissza a sebzésekre. Hogy miért a fizikai és a bleeding? Azért, mert a fő sebzésünk forrása az a frenzy lesz, ami a barbárnak az alapképessége, ez jó formán egy attack replacer. Mint láthatjátok, rengeteg fizikai és bleeding damage-et oszt, ráadásul hozzákötöttem a Falcon Swoophoz, ami... Szóval ezért. A második képességünk a Ground Stomp, ez igazából Disruptól meg fizikai sebzést oszt ki, teljesen jó over damage. És itt jön az egyik személyes kedvencem, a Leap. Már is megmutatom, hogy miért. Azon kívül, hogy mobilitást ad, ilyen mobilitásra gondolok, nem is keveset sebez. Őt is szoktam használni sebzésre, majd a játék folyamán megmutatom, hogy hogyan lehet őt használni. Őt összekötöttem a Dira's Blessing-gel, úgyhogy még heal-el is, mikor használom. Amikor kicsit komolyabb ellenféllel harcolunk, akkor jön igazából a Berserker Rage, ami nem kicsit növeli meg a sebzésünket, másrészt heal-el is. Ha valami csoda folytán olyan helyzetbe kerülnénk, hogy védekezésre szorulunk, akkor jön az Ignore Pain képességünk, ami nem kicsit lecsökkenti a kapott sebzésünket. Igaz, rövid ideig, de az pont elég ahhoz, hogy visszaszedjük magunkat a sebzésekből. És akkor jöhetnek a passzív képességek, mert ugye azok is nagyon-nagyon fontosak. Ő például rengeteg sebzést nyer el, pluszba armort kapunk és HP regent ad. A Frenzy-nek van egy Maniac passzívja, ami még ad támadási sebességet, úgyhogy mivel ez az attack replacerünk, úgyhogy nagyon-nagyon jól jön neki. A Leapnek is van egy passzívja, ne lepődj meg. Plusz sebzés. Ezen kívül van egy buffom, a Battle Rage. Ezt szerintem nem kell túl túlspilázni, orbitális, brutális nagy sebességet ad. Egyrészt a sebességet, másrészt meg sebzést. Természetesen neki is van egy passzívja, amit rá lehet kötni, ő inkább resistet ad. Na de most jöjjön a Champion. Mint mondtam korábban, a Ground Stomp az egy nagyon hasznos képesség, azt használom is rendesen. Rátettem egy passzívot, plusz sebzés lényegében, őt még majd fogom húzni, de jelenleg nem az a cél. Van egy Divinity nevű képességünk, ami buffként funkcionál. Eséllyel aktiválódik, sebez és healt oszt vissza, teljesen nagyon baba a történet. Neki is van egy passzívja, miért ne? Most mutatom az egyik leghasznosabb passzívot. Plusz 600 HP. Nice. Az egyik személyes kedvencem a Redemption. Igazából időre aktiválódik. Mint láthatjátok itt lent, mindjárt letelik ez a időintervallum, és már nyomja magától. Ami azt jelenti, hogy ilyen időközönként 7%-kal tolja vissza a HP-mat. Ez valami brutális. És akkor most nézzük a statokat. Javarészt fizikre toltam, pont azért, hogy kicsit szívós legyen a karakter, de érdemes cunningra is tolni, mert az meg a DPS fogja növelni. Devotion-ök tekintetében úgy állunk, hogy a Falcon Swoopot rákötöttem a Frenzy-re, mivel folyamatosan támad, ezért ő folyamatosan fogja tolni a falconokat, és folyamatosan fog bleeding damage-et osztani mindenhova. Dira's Blessing-et rátettem a Leapre, azt is meglátjátok, hogy miért lesz ez nagyon hasznos. A bugjot mindenféleképpen ki kell tenni, mert ezt nem szabad kihagyni. És most még őt tervezem, egy kis resist, utána elég szívós lesz a karakter. Na de akkor most nézzük akcióban,
hogy mit tud produkálni. Ezt a lépet nagyon bírom egyébként. Mert itt jössz és becsapódsz. Jössz és becsapódsz. Na. Easy peasy. Falcon Swoop szépen dolgozik. Most is láthattátok. Triad Blessinget is szokta adni. Úgyhogy nincs ezzel itt semmi gond. Most is beadta. Úgyhogy összességében úgy gondolom, ez egy nagyon-nagyon jó karakter. Az mondjuk ott lehet, hogy jó lesz. Bár... Na, ez is jó. Mizuka. Done. Uff. Mindenki egyszerre, gyertek. Gyertek. Done. Ott egy. Na, azt megcsináljuk. Falcon Swoop szépen dolgozik. Látványos. Mindig panaszkodik, hogy nem tudja még mit csinálni. Itt is van. Esélyük nincs. Na szóval srácok, ő a Battle Herald. Ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomj egy lájkot, és írd meg kommentben, hogy szerinted milyen a build, és legközelebb milyen builddel foglalkozzak. Köszönöm, hogy megnézted, sziasztok!